Ennyi. Mondom a kicsit. Sárga, élénkpirosan csíkozott vagy bemosott. Ide magyarázd be, itt veszik fel, nem ott. Tulánci! Jó lesz. Ez a nem gyenge, bazd meg. Na mondja tovább. Olvasd csak, nem. Meséljed nekünk. Ötös lesz a végén. Mondd a tudományt. Jön a nagy. Nagy felületen élénkpirossal bemosott, magva válló. Jó lesz. Most Remek. a középnagyot. Remek. Sárga élénkpirossal bemosott, mert miért ne lenne ez is az, és ez félmagva válló. Remek. Egy zseni, egy talent, bazd meg. Ötös, csillagos ötös. Eddig jó. Debreceni muskotályos korai besztercei, közepes, bőtermő, öntermékeny, önmeddő! A szermin az önmeddő, középes, bőtermő, önmeddő. Menj már a picsába. Fölgyújtja a tudományt. Fölgyújtja a tudományt. Ez. Ez a kedvencem, nekem az Ageni Szilva a kedvencem, mert az középerős, bőtermő és öntermékeny. Azaz. Tehát Remek. a tuleugrász meg olyan, mint DD önmeddő. Kacsintok, bazd meg! Ég a tudomány, bazd meg. Hova lett a fele? Megette. Jó, ez igaz. Elégett a tudomány. Na. Ráállíthatod, én azt Nem. Nem látszik. Nem. De. Ugye, hogy erősen a Nem. Nekem semmi baj nincs. Vagy hát van baj. Lilónak nincs baja. De nincs baja. Látszik, hogy ő az. Igen, láthatóan nincs baja. Tudod, a nőkben nincs az a tartás, ami a férfiakban. De Persze, van! hogy nincs. Nézd meg engem is, nézd meg a Lillát. Próbálj meg Igen. viselkedni. Látod? Remélem ezt felteszem Őt fényképezheted, jó? Nem. Videókat De nem nézd meg! látom Facebookon. Igaz Nem barát, szoktunk. őt fényképezheted. Nem. Már körülbelül 3 perc videóanyag van rólad. És nem. De. Nagyon örülök. Ugye? Balázs, hülye vagy? A cigid. Olvas tudományt, köszönjük. Na gyerünk. Nem olvastam. De. Balázs, olvas tudományt. Gyerünk. Fasz nem tudsz. Ja, ne haragudj. Mi fogtechnikusok nem tudnak olvasni? Ne haragudj. Jó, legjobb. Dió. Figyelj, Dió. A dió. add elő. A dió. A messzes. Messzes dió. Mély rétegű. Tápdús. Talajt és készségfagyoktól védett. Helyet kedveli. Ez igen. Iszol valamit? Hát ne ilyen nagy átérzéssel azért. Ilyen helyen hatalmas koronát Veszek nevel. a kis koktélodból. Jó. Ne, Igen, erre. hosszú életű lesz. Lilót nem veszik. Lesz. Figyelj, Pont. figyelj. A dió A dió. akkor lesz érett. Szedésre. Szedésre érett. Ó. A burka felreped. Ez igen, iszol valamit. És belőle a termék. Köszönöm. De. A földre hullik. Figyeltél? Figyeltél? Felreped és a földre hullik. Ez igen. Ez már valami. Ez Érési tudomány. ideje szeptember közepétől október végéig tart. Nem tovább. Jó, nem. Ezt Soha felrakjuk tovább. YouTube-ra, Ez föl szerintem, lesz, ez ezt föl, a föl. videót, ezt. Felhívjuk a figyelmet a... Igen, Ezt magyarul van kivágjuk, bonyolult. Kivágjuk, jó? Még latin tanultam, bazd meg. Mangot és oltvány közötti Ő segít. Földiz nem is nagy. Nem ám. Hát a Balázsról beszélünk még mindig. Ha majd Lila nekem megmondja, hogy mi az, hogy színfizis, akkor majd elismerek. Jó, olvasd Na, csak, akkor mi jó. az a színfizis? Jó, olvasd csak. Nem szólok semmi. Bőrgyógyászaton kell ám. Jó. Színfizis? Aha, persze. Tudod mi az? Hülye vagy ez? Na. Jó. Tudod, a férfiaknak ez a... Ez a... Mi? Ez. A kiru? Vagy a karó? Rengeteg módon hívják. Igen. Az, kifolyik a hogy pián. tartózkodik egy bizonyos medencében helyett fulló csont, amit úgy hívnak, hogy színfizis. Jó. Ez igen. Köszönjük. Akkor meséld el, miből van a bázislemez, légy szíves.
Szóval tudod, bazd meg. Hogy ne tudom, hogy a lakpastedvek nedvéből van? Nem. De. A bázislemez, amiről beszélünk Fogtéken belül, Hogy miből készül? lehet shellakból, durakrilból és fényre kötő akrilátból. Bázislemez. Én nem kommentálom. Nem lakpastedvek nedvéből készül? Nem, az másik bázis. Lemez. Nem, az nem lemez, az Hanem mi? másik bázis. Ja, értem? Jó. De amúgy zavar a fény. Fordítsuk Akkor arra. szob le. Na, olvasd tovább a tudományt. Nem, ennyi volt, mert Akkor jó. táblázat Akkor jön, és- köszönjük. Holnap újra jelentkezünk a Minden Tudás Egyetemével. Van másik! De várjál, átadom a szót kedves asszisztensnőmnek. Nem. Vaservi. Nem. De. Most hiszem, nem. Ő most visszavonult. Az a gond, hogy Ő már nyugdíjas. amit az előbb magyaráztam, hogy Vaserlinának nincsen tartása. Tehát már nem tud olvasni. Ja, ne haragudj. Nem. Olvasd, de nem bizonyos be, hogy nincs igazam. Nem olvasok. Nem akar olvasni, De jó? hogy nincs igazam. Nem érdekel. Nem akar. Ne bújjál már ide. Balázs, rád marad a tudomány, olvassál. Őszintén nagyon baszok a tudomány, engem a pénz érdekel. Ennyi, igazad van. Hello, mi? Na, köszönjen, légy szíves, és akkor zárjuk a videót. zárd le a Viszont videót. látásra, viszont hallásra. Na, ezt így mondd el. Holnap ugyanígy ugyan velünk, nem? Zárjuk Mert holnap a vasárnap videót. és józanodunk. Viszont, igen. Szeretnék, szeretettel várok minden kedves érdeklődőt. A Cool TV-n. Köszönjük. Jaj, de rajta. Viszlát! Nem, ez a Zola TV. Ja, jó. Akkor csá! Csá!